Köszöntelek, legyen szép napod. Ebbe a videóba most megint egy terméket mutatok be, de lényegében nem egy terméket, hanem kettőt, mert van egy termék, és ahhoz a termékhez jár egy kiegészítő alkatrész lényegében. Tehát ezt a két terméket fogom bemutatni, de viszont ezek lényegében egy feladatot fognak majd ellátni. Tehát nem húzom tovább a szót, akkor mutatom az első terméket, hogy mit fogok majd bemutatni. Tehát elsőnek egy ilyen USB Power Invertert fogok bemutatni, meg csomagolni. Tehát tehát ez egy ilyen unboxing, vagy kicsomagolós videó is közben. Oké, és akkor ehhez a videóhoz, ehhez az eszközhöz pedig jár majd egy ilyen átfordító. Tehát ő lesz az. Ez angolból fordít magyarnak. Ennek amúgy egy nagyon különleges története van, mert amikor nekem a felvilágosító illető mondta, hogy fordítót fogok ehhez használni, azt hittem, hogy valami nyelvfordító, vagy akármicsoda, de nem, ez egy ilyen áramfordító, tehát angol ajzatból, hát európai vagy amerikaiból magyar, vagy nem tudom, tehát valami ilyesmi, szóval mindjárt lesz a kicsomagoló videó, és akkor fordítom a kamerát. Na jó van, akkor folytatom tovább a videót, akkor egy Power Invertert mutatok be, ahogy mondtam itt a felvezetőbe. Ez egy 75 wattos Power Inverter. Hát nem olyan nagy teljesítményű, de viszont arra elég lesz bőven, hogy hogy hordozgatni lehessen. Tehát ez a kamerához, a laptophoz, akkor a játékhoz, tehát a játékhoz, a videókamerához, nem tudom, így a kamerában így próbálom megmutatni, hogy látszódik-e. Oké, megmutatom a hátulját, tehát az meg így néz ki, utána majd mondom tovább, látszódik rendesen. Oké, így megmutattam a kamerának lényegében, és akkor ennek az a neve, hogy Delict. Ezt próbáltam így kimondani, tehát ez egy Delict Power Inverter, USB, igen, tehát hogy mi a lényeg benne? Az, hogy USB rész van rajta, ez itten ez az angol-német dugasszú inverter, és van rajta ventilátor, szellőzőnyílás. Mi a teljesítménye? Hát a DC bemenete az 11 volttól 15 voltig lehet rárakni ide a áramot, és a kimeneti áram az pedig 75 watt látszódik ottan. Oké? És akkor tehát a USB-n keresztül lehet tölteni 2 amperig a dolgokat, tehát 2 amperig lehet tölteni. Itt ezt a pipa részét, ezt 180 fokba lehet elmozgatni, és akkor ahogy itt látszódik, az oldalán van egy használati útmutató. Mit tudok még erről mondani? Tehát lényegében így néz ki, tehát így megmutatom így körbe a kamerának, hogy körülbelül hogy néz ki. Látszódik rendesen, gondolom. Így. Itt vannak a szellőző nyílásai neki, így a becsomagolás, tehát a becsomagolásban így látszódik. Na mostan ezt a fordítót kellett hozzá vennem, ajánlották, de végső sorban, ha jobban elgondolkozok rajta itt az aljánál, itt mutassa is ez a rajz, hogy végső sorban simán be lehet dugni, tehát egy konnektort simán be lehetett volna dugni, tehát nem feltétlen minden esetben kell ez, de jó, hogyha valaki megveszi hozzá, tehát praktikus kiegészítő eszköz, és ezt majd lehet használni máshoz is, nem csak ehhez. Például őnek is angol változatú volt, és rendes dugasszal használódott mindig. Nagyon sokáig bírt ez 300 wattos volt, ez pedig, ahogy mondtam, 75 wattos. És van egy olyan, hogy full production, nem tudom, hogy mit jelent, ott van rajta, tehát látszódik rajta.
Oké, akkor ezt most így kicsomagolom. Még mit mondtam el, mit nem mondtam el. Igen, és akkor az, hogy dual color LED, tehát kétszínű LED adja a jelzést, tehát ugyanaz a LED lámpa, itt látszódik, ugyanaz a LED lámpa adja a töltöttség jelzést, hogy feltöltődött, vagy pedig nem töltődött fel, tehát az adja. Oké, akkor visszatérve ide erre a kis dugó részre, itt ahogy látszódik ez az első része, ez a, hát én úgy mondom, hogy ez az európai része, nem tudom, ez meg itt a hátulról, ahogy mondtam, ez az angol, német, amerikai rész. Oké, meg ezt szerintem úgy általában szerintem ismeri is mindenki, tehát csak én ezt mondom, hogy egy ilyet kell hozzá venni. Tehát erre mit lehet még mondani? Azt, hogy 220 volttól 250 voltig van rajta a bemeneti feszültség, 13 amper, és akkor maximum 3120 watttal lehet megterhelni ezt. Tehát itt van, és akkor itten, amint látszódik, itt benne van egy biztosíték is itt benne ebbe, tehát önmagát is tudja védeni. Na oké, akkor csomagoljuk ki, most már tényleg ne húzzuk az időt, tehát az megtörténik nagyon gyorsan, tehát én ezt itt lenyírom. Így. Oké. Akkor ezt így kivesszük, megnézzük, hogy milyen. Hát mondjuk végsősorban ez így látszódik is, ez nem olyan nagy kicsomagolás, csak így. Oké, és akkor hát itten így kicsomagolva látszódik itten egy ilyen hűtőbordás ventilátor van benne. Oké, akkor ezt itt mondtam, hogy ezt így lehet mozgatni. Így. Na, és akkor itten van egy ilyen USB dugasz, ez a 2 amperos, 5 volt 2 amper, itt van a kijelző, a lámpa rajta, itt a szellőzőnyílás, hát itten lehet majd ezt rakni, hogy ezt is csomagoljuk ki, de még ide milyen feliratok vannak írva? Hát nem tudom, ide az van írva, hogy Kupu Voltage, ja, Kuitput, kimenet. Az azt jelenti, hogy AC-be, igen, AC-be a kimenet az 220 volt, tehát itten 220 volt jön ki rendes áram, tehát ide megy be a DC 11-től 15 voltig, és akkor itten jön ki a 220 lényegében. Itt az oldalán van egy ilyen védőmatrica, gondolom, hogy ne szedjék szét, tehát a jótálláshoz. Oké. Hát használati útmutató az itten az oldalára fel van ragasztva, végsősorban más nincsen rajta. Oké. Mi van még ezen olyasmi, ami lehetne olyan, ami érdekes, de szerintem lényegében ennyi. Lényegében. Oké, ezt így megnéztük. Tehát így mutatom még egyszer, hogy ez ilyen volt a dobozza, és akkor ezt akarom még itten megmutatni lényegében, ezt a hozzávaló szerkentyűt, tehát ezt így kicsomagoltam, így. Oké, ebben van egy ilyen, hát ez itt benne a biztosíték, vagy az ellenállás, nem tudom, tehát itt van benne a biztosíték, akkor ezt a részt kell ide tenni, így értelemszerűen, okosan és ügyesen, így, és akkor ez így néz ki összeépítve lényegében, és akkor itt lesz egy ilyen konnektor része, ide lehet bedugni a konnektort, a mi fajtánkot, de ha valakinek az angol konnektorja van, az meg így egy az egybe beleteszi oda, ezt annyi. Így. Oké. De én szerintem ezt lehet használni ezzel a sima konnektorral is, mert hogyha itt a sima konnektornak a részét rakjuk, akkor szerintem működik. Tehát, de azt én nem mondom, tehát használjuk így szakszerűen, ahogy előírták, tehát ez így van összeállítva lényegében. Ide a 220 megy, itt meg ahogy mondtam a 11-15 volt. Ebben meg van ilyen biztosíték, tehát olvadó biztosíték, vagy akármilyen biztosíték van benne.
Oké, tehát ennyit akartam bemutatni ezzel az inverterrel kapcsolatban, meg még, hogy miért akartam én ezt bemutatni. Azért akartam bemutatni, mert ezeket is végső sorban lehet hordozgatni, meg akármicsoda, csak az a lényeg benne, hogy ez azért nagyobb sokkal, és ez sokkal kisebb helyen el tud férni, és akkor hát egy ilyet könnyebb hordozni, hogy legyen 220, mint egy ilyen nagyobb szerkezetűt. Mondjuk ez sem olyan oltári nagyon nagy, de végső sorban ez azért csak praktikusabb. Hát mondjuk ebbe is volt annak idején USB kimenet, csak ebből, hát ezt kiműtötték, tehát én ezt úgy vettem, hogy USB nem volt beleszerelve, ebben meg itt van itt mellette, tehát USB-ről is lehet tölteni, telefont meg akármicsoda, tehát kicsi és praktikus, tehát így ajánlatos dolog használni, főleg így mondjuk, hogyha valaki kamerázik kint az erdőbe, vagy valami, visz egy kisebb akkumulátort, és akkor ott van neki egy kis töltőállomás, ahonnan tudja pótolni a kamerára az áramot lényegében, tehát ennyi. Mondjuk jó vannak jó powerbankok, meg minden, de mondjuk szerintem ahova kell 220, arra meg egy ilyen bőven tökéletesen jó. Tehát köszönöm szépen a figyelmet, ez volt a Power Inverter, USB-s Power Inverternek a bemutatása, és akkor köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép napod, ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, kommentelj, szólj hozzá, ennyi.